Jó estét kívánok, szervusztok! Nagy szeretettel köszöntök mindenkit az MCC Ambassador Talk nagyköveti beszélgetés sorozatunk következő eseményén. A nevem Szűs Dóra, én az MCC nemzetközi igazgatója vagyok, és úgy intézményileg, mint személyesen is nagy megtiszteltetés, hogy körünkben üdvözölhetem Bogyai Katalin nagykövetasszonyt. Nagyon szépen köszönjük, hogy elfogadta a felkérésünket. Köszönöm szépen a meghívást, és nagyon örülök, hogy itt lehetek. Én azt gondolom, hogy az itt levőknek nem szükséges, hogy nagykövetasszony pályájáról részletesen elmeséljek, de azt gondolom, hogy azért röviden mégiscsak szólnék pár szót a kivételesen impresszív karrierútjáról. Egyetemi tanulmányait követően színházi és zenekritikusként dolgozott, majd a Magyar Televízió szerkesztő riportere lett. 1999 és 2006 között Londonban a Magyar Kulturális Intézetünket igazgatta. Ezt követően az Oktatási és Kulturális Minisztérium nemzetközi szakállamtitkáraként dolgozott, majd Magyarország UNESCO nagykövete lett Párizsban. 2015 és 2020 között Magyarország állandó képviselőjeként dolgozott az ENSZ-nél. Rengeteg bizottság és szakmai szervezet tagja volt, számtalan hazai és nemzetközi díjnak a birtokosa, a Pannon Egyetem, illetve a Glasgow-i Egyetemnek is a díszdoktora, és emellett pedig Móriként Mór díszpolgára is az idejétől kezdődően. Én azt gondolom, hogy nagyon-nagyon érdekes következő egy órában, nagyon érdekes beszélgetésnek lehetünk a hallgatói. Pár praktikus információ, az első fél órában feltennék pár kérdést, ezt követően pedig lehetőség lesz kérdezni, úgyhogy gondoljátok végig, és körülbelül lesz egy fél óra, ahol körbeadnánk a mikrofont, és jelentkezzetek nyugodtan, lesz lehetőség feltenni a kérdéseket nagykövetasszonynak. Én első kérdésként a pályájának a kezdetéről szeretnék feltenni egy kérdést. Nyilván színházi és zenekritikusként is komolyan foglalkozott a kulturális diplomáciával. Az lenne a kérdésem, hogy mi vezetett oda, hogy utána egy kicsit intézményesítettebb keretben foglalkozott ugyanezzel a kérdéssel? Hát először is szeretnék köszönteni mindenkit. Nagyon örülök, hogy itt lehetek. Én egy olyan pillanatban vagyok itt, amit úgy hívnak, biztos ismeri mindenki azt a régi nagy angol filmet, hogy aminek a másik része az, hogy revisited. Tehát én ilyen hungry revisited állapotban vagyok, mert akárhogy is életemnek 25 évét külföldön töltöttem, és amikor az ember hazajön ügyeket intézni, nagyköveti értekezletre vagy találkozókat lebonyolítani, akkor nem merítkezik meg olyan nagyon mélyen mindabban, ami itthon történik. És nekem idén járt le a nagyköveti kiküldetésem, már rég lejárt, csak a pandémia egy kicsit meghosszabbította, de 6 évet töltöttem New Yorkban, előtte 6 évet Párizsban, tehát összesen 12 évet szolgáltam az ENSZ-ben, és aztán a 90-es évektől Londonban szintén 13 évet, úgyhogy számomra maga ez a formáció, hogy önök itt ülnek, és találkozunk, az nagyon izgalmas, és igazából leginkább arra vagyok izgalmas, hogy önök mire kíváncsiak. A kicsikét itt a backstage-en már beszélgettünk, hogy én nem vagyok egy klasszikus külügyi munkatárs, mert az életem az különböző állomásokon keresztül épült föl, és valójában mindig én zongorista voltam, színész voltam, de aztán rájöttem, hogy valami értelmes dolgot is kell csinálni, és elmentem a közgazdasági egyetemre, viszont amikor én velem ezek a dolgok megtörténtek, akkor még nem éltünk egy olyan világban, hogy szabadon választhattunk, vagy álmainkat meg tudtuk valósítani egyszerűen, hiszen akkor még az emberek a társadalmi háttere, politikai osztályhelyzete is meghatározó volt az életét tekintve. Én egy úgynevezett osztályidegen családból származom, úgyhogy amikor a szüleimnek jeleztem, hogy igazából én újságíró szeretnék lenni, vagy diplomata, akkor borzasztóan megijedtek, és azt mondták, hogy neked semmi esélyed arra, hogy ilyen politikai háttérrel akár újságíró lehess, vagy akár diplomata. És így mentem el a közgazdasági egyetemre, de én közben játszottam a Universitasban, ami az egyetemi színpad volt, tehát egyetemi színház.
házban, és mindig a kulturális és a művészettel foglalkoztam, csak tudtam, hogy kell egy olyan egyetem, ahol egy kis, hogy úgy mondjam, időt tudok magamnak csinálni, és ki fog kristályosodni, hogy hogyan tudok onnan tovább lépni. Másrészt én vidéki vagyok, az édesapám családja egyébként Zalai Somogyi, de kitelepítették őket, úgyhogy Dunántúlon találta magát, és én egy festői, szépségű, akkor kis faluban, Móron nőttem föl, és 18 éves koromig ott voltam. És ez a Mór, ez nagyon meghatározta az én életemet, és amikor most mondta, hogy kaptam Móron egy díszpolgári címet, az a sok-sok kitüntetésem mellett talán a legkedvesebb, mert mindig az a legizgalmasabb, hogy ahonnan az ember elmegy, ott hogyan találkozik a régi múltjával, és hogy hogyan fogadják vissza. Ez egy olyan falu volt, ma már város, ami egy sok kultúrájú falu volt. Ez egy sváb település volt, éltek ott szerbek és horvátok, zsidók és cigányok, és egy hihetetlen, izgalmas, soknyelvű, sok kultúrájú együtt létnek, együtt élésnek voltam én a tanúja, és az apám volt, akkor úgy hívták, hogy körzeti orvos, tehát a falunak az orvosa, és egy nagyon erős leckét kaptam gyermekkoromból, mert mikor éjjel 3-kor verték az ablakán, ablakát, ő akkor is felöltözött, fogta az orvosi táskáját és ment. Teljesen mindegy, hogy hova, a falu végébe, vagy a falu közepébe, bárki hívta. És amikor megkérdeztem tőle, hogy de apuka, hát éjjel 3-kor, és hogy van ez, hogy nincs egy rendszer, és azt mondta, hogy én arra esküdtem, hogy az embereket szolgáljam, és teljesen mindegy, hogy ki milyen nyelven szólal meg, kinek milyen a bőrszíne, ki hogyan van felöltözve, és ki hol lakik a faluban, én megyek, és ez a dolgom. És ez egy nagyon erős hitvallás és indulás volt az én életemben, ami végül is a közszolgálata felé indított el, és azt gondolom, hogy a közszolgálat az egy habitus, egy döntés kérdése az életben, mert mindenféle fantasztikus dolgot lehet még csinálni, ez engem vonzott. De amíg kerestem azokat az utakat, amiken keresztül tudok arról beszélni, ami nekem fontos, és mindig csak azt szoktam mondani, hogy csak a sapót, csak a kalapot cseréltem, mert igazából mindig ugyanarról beszéltem, addig egyértelmű volt, hogy a kultúrához és a művészethez való kötődésem, tudásom, érdeklődésem fogja meghatározni a pályámat. Akkor én még nem tudtam, hogy mi az, hogy kulturális diplomácia, de igazából azt sem tudtam, hogy az ENSZ-ben éppen egészen pontosan mi történik. Egyrészt azért, mert a Magyar Televíziót az édesapám nem hagyta, hogy nézzük, mert azt mondta, hogy ugye azt kommunisták csinálják, és azt nem nézzük. Az volt a szerencsém, hogy azért ott Nyugat-Magyarországon közel voltunk Kaphegyhez, és így az ORF-en nőttünk föl, ami egy egészen más mentalitás volt természetesen az ember indulásakor. És amikor nem tettem le arról a vágyamról, hogy újságíró legyek, akkor a magam naivitásával próbáltam valamiféle munkahelyet találni, de persze nem kaptam. Tehát én bementem mindenhova, ahol kultúrával foglalkoznak, az Oriba, az Interkoncertbe, a Kultúra Külkereskedelmi Vállalathoz, és így néztek rám, hogy én vajon ki lehetek, hogy ide csak így besétálok. Jóval később, évtizedekkel később kiderült, hogy ugye ezek mind hírszerző központok voltak, de nekem fogalmam sem volt. Ők azt hitték, hogy nekem valami feladatom van. Én meg nem értettem, hogy én, aki a kultúrával szeretnék foglalkozni, miért nem kapok semmilyen lehetőséget. És így elmentem a Transelektro Külkereskedelmi Vállalathoz, amiről hosszú évtizedek után kiderült, hogy fegyverkereskedelemmel is foglalkozott, de azt sem tudtam természetesen. Tehát az én ártatlan naivitásom és kulturális bekötöttségem az nagyon sok mindentől megóvott engem egyébként azokban az években. És egyértelmű volt, hogy nem fogok turbinákat és generátorokat eladni,
És amikor az akkori főnököm mondta, hogy 150 forint fizetés emelést szeretne nekem adni, akkor mondtam, hogy nekem tényleg ne adjon, mert én nem szeretnék itt maradni, én ahogy tudok, megyek innen, és újságíró szeretnék lenni. Sok év eltelik, az egyik könyvemhez szponzort kerestem, rájöttem, hogy azóta ez az ember nagyon gazdag lett, aki az első főnököm volt, és megkerestem, és mondtam neki, hogy kellene egy kis támogatás az egyik interjúkötetemhez, azt mondta, neked bármikor, bármit, mert tőlem ember, nekem ember soha nem mondta többet, hogy ne adjak neki fizetésemelést vagy pluszpénzt. Úgyhogy gyakorlatilag onnan aztán sikerült tovább lépnem egy nagyon fantasztikus laphoz, aminek az volt a cím, hogy vezetéstudomány. De a Transelektróban kezdtem én el igazán kulturális diplomáciával foglalkozni. Ide akartam kiukadni. Ugyanis azt mondtam a főnökeimnek, nagyon sok külföldi járt, nagyon nagy biznisz díleket kötöttek, és azt mondtam, hogy ha kulturális programokat szervezek nekik, a feleségeiknek, hogyha a kultúránkon keresztül bennünket jobban kezdenek megérteni, higgyék el, hogy jobban fog menni a biznisz. És ez így is volt, úgyhogy én tulajdonképpen üzletkötőként, ha turbinákat nem is adtam el, de bevezettem őket az operaháza, a magyar képzőművészet és a magyar kultúra rejtelmeibe, és hihetetlen izgalmas volt azt látni, hogy ezeken a csatornákon keresztül felerősödtek a kereskedelmi kapcsolatok is. De nem szeretném, hogy félreértsék, ez a 70-es évek vége, amiről beszélek, de ez azért fontos, mert ráadásul akkor mi, fiatalok, egy olyan világban éltünk, amiről nem gondoltuk, hogy valaha is vége lesz. Mégis voltak álmaink, álmodtunk, voltak elképzeléseink, és azok a kulturális központok akkor, amelyek voltak Magyarországon, mint a Goethe Institute, vagy a Francia Intézet, vagy a British Council, vagy az Amerikai Követségen a Filmklub, stb. Ezek lehetőségeket adtak arra, hogy az álmainkat tovább álmodjuk, vagy tovább gondoljuk. Tehát egyrészt, ha úgy tetszik, indirekt módon ráéreztem arra, hogy milyen szerepe van annak, hogy különböző szintjén kell kezelni a külföldi kapcsolatépítést, másrészt pedig, hogy az embereknek az álmai, az elképzelései, azok megvalósítása szempontjából nagyon sokat jelentenek, hogyha egy elnyomott ország környezetében is nőnek föl, találkoznak a művészeten keresztül egy más világgal. Ugye én nagyon sokat foglalkoztam operával, és én a mai napig az opera nagy szeretője vagyok. Azért, mert az operán és egyébként a zenén keresztül az ember egyik pillanatból a másikra ugrik, egyik kultúrából a másikba. Úgyhogy igazából azt hiszem, hogy ez az indítatás volt, ami aztán később tudatosult, de tény, hogy amikor én újságíró lettem, végül ezt nem mesélem el, mert ez majd egy hosszú beszélgetésnek lesz a része, hogy hogyan, de nagyon egyértelmű volt, hogy megmondtam, hogy én csak kultúrával szeretnék foglalkozni. Nekünk akkor külpolitikánk nem volt, mert a Szovjetuniónak volt külpolitikája. Tudtam, hogy belpolitikai témákban én bele fogok futni olyan helyzetekbe, amikből nem tudok kijönni, mert politikailag ezek nekem nagyon veszélyesek. És azt gondoltam, hogy én a saját eszközeimmel valóban akkor úgy írtunk, úgy fogalmaztunk, úgy készítettünk riportot, úgy írtunk cikket, hogy mindig a sorok között kellett tudni olvasni. És volt egy cinkosság az olvasó és az író között, hogy ne vigyék el az embert, és mégis el tudja mondani azt, ami neki fontos. És nyilvánvalóan a turbinák eladási száma, az egy viszonylag objektív dolog, de azt gondolom, hogy a diplomácia kapcsán a manapság azért gyakran felmerül, hogy vajon mi is pontosan a cél. Az, hogyha mondjuk két ország között van valamiféle együttműködési pont, kérdés, hogy az valamilyen reál politikai érdekegyezés miatt van, vagy valóban a diplomatáknak az eredmények munkája miatt, és én azt gondolom, hogy a kulturális diplomácia kapcsán ez hatványozottan igaz. Azt szeretném kérdezni, hogy a kulturális diplomáciának a sikerességét ön szerint miben tudjuk mérni? Én azt szoktam mondani, hogy a kulturális diplomácia az egy esély arra, legalább egy esély, hogy megpróbáljuk ne
félreérteni egymást. Ugyanis a nemzetközi kapcsolatok szempontjából az a legnehezebb, és hogyha valaki diplomata pályára adja majd a fejét, akkor fogja látni, hogy hogyan tudja magával vinni azt az embert, aki éppen a partnere, azt az ország, azon ország képviselőit, vagy azon országok képviselőit, amelyeket azok az emberek képviselnek, mind-mind más kultúrát képviselnek természetesen. És igazából nagyon sok esetben a konfliktusok abból fakadnak, hogy nem értjük egymást, és teljesen félreértjük egymást. És gondoljunk arra, hogy a szavak milyen sok esetben teljesen mást jelentenek itthon, ha csak egy kicsit kimegyünk az országból ott, más kontinensekről nem is beszélve, vagy más civilizációkban. Tehát a leghardcore-obb diplomáciai közegben is mindig azt mondtam, hogy ha valaki elkezd dolgozni egy partnerrel, akkor először készüljön föl belőle. Értse meg, hogy honnan jön ez az ember. Próbálja megérteni, hogy hogyan gondolkodik, mi befolyásolta, mire érzékeny. Mert igazából én a magam részéről ugye azért a multilaterális diplomáciában, tehát amikor egyszerre sok kultúrával, sok országgal dolgozunk együtt, hittem, vagy legalábbis engem ez inspirált mindig, és ugyanúgy, mint a kultúrás diplomácia, multilaterális diplomácia is ugye olyan, egy kicsit, ahogy George Shultz mondta annak idején Amerikában, ugye volt miniszter, hogy olyan, mintha kertészkednénk. Ami érdekesen hangzik, de tényleg így van, mert amikor az ember kertészkedik, ugye akkor kicsit gyomlál, elvet egy kis magot, akkor megnézi, hogy az mikor nő ki, akkor azt egyengeti, hogy szép legyen, figyeli a fejlődését, gondozza, megint gyomlál, meglocsolja, és akkor egyszer csak kinő, egyszer csak van termés, egyszer csak megvan az eredmény. És igazából a kultúrás diplomácia is, és a multilaterális diplomácia is egy ilyen long motion, tehát ezek hosszú távon hoznak eredményeket, tehát ezek nem gyors business dealek semmilyen szempontból, mert az, hogy valakinek a lelkén, vagy a kultúráján, vagy a gondolkozásán keresztül próbálunk közelebb kerülni egy másik országhoz, egy másik politikai formáciához, egy másik politikai rendszerhez, illetve hogy tudjuk használni azokat a kapcsolatokat viszont, amit a kultúrás diplomácián keresztül építünk föl, vagy egyengetünk, azt az ember pontosan tudja, hogy ahhoz idő kell. Szóval jó idegek kellenek, és idő kell hozzá. Nincs az, hogy azonnal fog sikerülni. Engem ez érdekel. Persze sokfajta diplomácia van ma már, szinte mindenről azt mondjuk, hogy van vízdiplomácia, és van tudománydiplomácia, van oktatásdiplomácia, cyberspace diplomácia, tehát most már mindenre rá tudjuk fogni, mert mit is jelent ez? Az azt jelenti, hogy fókuszálunk valamilyen területre, amin keresztül, ez tulajdonképpen olyan, mint egy segítőkész, azon keresztül próbálunk közelebb kerülni ahhoz az emberhez. Na most az, hogy egy országnak a kultúrás diplomáciája hogyan épül föl, milyen céllal, mikor mondható sikeresnek, az egy másik történet, és ugye erre azért sokfajta elmélet is született, stratégia és technika, amit használunk és amit ismerünk, és igazából máshogy működnek a különböző országok, különböző kultúrás diplomáciai rendszerei, mert hogyha ez egy politikailag meghatározott, országot segítő, képviselő, előre vívő, tudatos stratégia mentén halad, akkor természetesen az a célja egyrészt, hogy összekössük a világot, összekössük a mi embereinket a világ embereivel, kultúráival, népeivel, illetve, hogy segítsük azokat a folyamatokat, hogy mindig azt szoktam mondani, hogy le tudjuk magunkat fordítani. Ugye egy nagykövetnek nagyon sok feladata van az élet, többek között az, hogy reggeltől estig lefordítja azt, amit a politikusok mondanak.
mert a politikusok mondanak sok-sok mindent, akár ott a helyszínen, akár otthon, és akkor az ember nagykövetként vagy diplomataként kapja az 1 millió kérdést, hogy ez hogy van, hogy ez hogy gondolta, hogy ez mit jelent, és gyakorlatilag mindig késznek kell lenni arra, hogy meg tudjuk magyarázni, hogy abban a kontextusban, abban az időpontban, akkor éppen miért ez és hogyan hangzik el, és hogy ezt ők megértsék. Úgyhogy én nagyon sokat tudtam meríteni mindig a magyar történelmből, a magyar kultúrából, a magyar irodalomból, és azokon keresztül nagyon plasztikusan tudtam értelmezni egyébként akár a mai politikát, vagy az országunknak a fejlődését, mert egyszerűen, hogyha esélyem van arra, hogy ne értsenek félre, akkor sokkal nagyobb esélyem van arra, hogy a megértésen és a dialóguson keresztül valamilyen módon közösen induljunk el egy irányba. És igazából természetesen a kultúrás diplomáciának alapvetően az egy feladata, hogy egy közös, én abban hiszek, hogy egy közös, együtt gondolkodó folyamatot tudjak teremteni, mert abban a pillanatban gondoljunk egy teljesen mindegy, egy oktetre, vagy egy kvartetre, vagy egy zenekarra, tehát ahol sokfajta ember valamilyen módon arra rá van kényszerítve, hogy odafigyeljen a másikra, mert különben soha nem fogja tudni lejátszani azt, vagy megszólaltatni azt, ami a kottában van, akkor abban a pillanatban, ha odafigyel rá, a másik is odafigyel rá, és közösen hoznak létre valamit. Tehát ez mindig egy nagyon eklatáns példája annak, hogy ez az a folyamat, aminek az ereje igazából a kultúrás diplomáciában van. És mérhető, mert hosszú távon ezek az emberek, akiket meg tudunk fogni, valamilyen módon tudnak hozzánk kapcsolódni, ők maguk utána, ugye ezek olyanok, mint a körök, mert mindannyian köröket képezünk magunk körül, és ezek a körök egyre tágabbak és bővebbek, és egyre többen lesznek körülöttünk, és ők aztán újabb köröket, és gyakorlatilag így el tudjuk ezeket, amiről mondtam, ültetni ezeket a kis palántákat, amik aztán egyszer csak kivirágoznak, termést hoznak, és gyakorlatilag bennük van a lehetőség arra, hogy bennünket jobban megértsenek, jobban megbecsüljenek. És mindig azt szoktam mondani, hogy minden belőlünk kell, hogy kiinduljon, tehát hogyha én az Úr szemébe nézek, akkor talán elhiszi nekem, hogy kíváncsi vagyok rá, és akkor, ha én ezt az első lépést megteszem, akkor utána talán én is bízhatom abban, hogy ő is kíváncsi lesz rám. És igazából erről szól a diplomáciának ez a része. Ehhez kapcsolódóan nyilvánvalóan nehéz lehet kiválasztani 2-3 ilyen momentumot, de ha megkérdezhetem ön személyesen, mit tart a legnagyobb sikerének az eddigi diplomáciai pályafutása során? Hát erre tényleg nehéz válaszolni. Én azt mondom, hogy ha most a diplomáciáról beszélünk, ugye, mert azért sok minden mást is csináltam az életemben, meg gondolom, hogy fogok is, de hogyha azt mondom, hogy a diplomáciai pályámnak azért van egy hármas tagoltsága, tehát az, hogy én Londonban éltem, de én először újságíróként éltem Londonban, itt hagytam a Magyar Televíziót 10 év után, és úgy gondoltam, hogy kíváncsi vagyok, hogy ha megmérem magam a nemzetközi porondon, akkor mi érvényes abból, amit itthon megtapasztaltam. Én itthon mindenfélét csináltam, sikeresen ismert voltam. Annak idején persze egy televízió volt, úgyhogy az ember megjelent este a televízióban, másnap a boltban már mindjárt előrengették. Ez egyszerűen máshogy működött akkor a világ természetesen. És a másik, hogy akkor egy új ország épült, akkor nyílt ki, ami maguknak természetes, hogy elmennek és csinálnak egy master's itt, vagy egy kicsit ott egy post-graduation, vagy tehát bármi, az akkor nem volt természetes. Tehát az, hogy esélyünk volt arra, hogy egy kicsit már késve is, de próbáljunk megtanulni még sok minden mást is, mint amit addig tanulhattunk, az számomra nagyon fontos volt, és én voltam az első magyar televíziós, aki 1990-ben a Brit Kormány Know-how Fund
ösztöndíjával került a BBC-hez, és aztán utána megkaptam a kormánynak a Chevening Scholarship-ét, ugye ami a legnagyobb ösztöndíj, egy év, és azt mondták, hogy azt csinálok, amit akarok. Szóval éppenséggel lóbálhattam is volna a lábamat, de akkor már volt egy 6 éves fiam, és azt mondtam, hogy ha ő is jár iskolába, akkor én is, és akkor így csináltam egy másik masters. És akkor aztán bekapott engem London, meg Nagy-Britannia, mert én olyan sokat dolgoztam korábban is külföldön, hiszen az összes nagy világsztárral, nagy művésszel, mindenkivel én csináltam interjút, és akkor azt gondoltam, hogy ha Londonban élek, akkor ők úgyis oda mennek, akkor nekem nem kell annyit menni, és akkor én igazából tudom a fiamat nevelni, ez volt a lényeg, és közben azért dolgozok is. És én akkor már Nagy-Britanniában éltem, független televíziósként filmeket csináltam, csatornáknak tudósítottam, és ilyen brit-magyar kulturális rendezvényeket mondjuk úgy, hogy szerveztem, és akkor kerestek meg, hogy akarnak létrehozni egy kulturális központot Londonban, mert érdekes módon, dacára annak, hogy London egy nagyon meghatározó része a világ kultúrájának, és Nagy-Britannia nem volt soha. Ugye voltak a nagy kollégium hungarikumok, tudják ezt maguk biztosan, Bécsben, Párizsban, Rómában voltak a nagy kulturális intézetek, kulturális központok, érdekes nem volt Nagy-Britanniában. És akkor azt mondták, hogy te úgyis maga vagy a kulturális központ, mert úgyis rajta, én ugye egy classless voltam, tehát én nem kötöttem egyik osztályhoz sem Nagy-Britanniában, és ezért én hoznám az én saját szalonomba, ugyanúgy jártak az arisztokráciából, mint a munkásosztályból, szóval ez ugye nálam nem volt semmi fajta osztálytagozódás, ez egy nagyon érdekes élmény volt egyébként, és valahol mindig a magyar kultúra volt a középpontban. És én ezt csak beemeltem igazából egy intézményesített formába a kulturális központba. Tehát azt mondom, hogy a kulturális diplomácia szempontjából életemnek egy nagyon meghatározó nagy eredménye és nagy sikere volt, hogy egyrészt létrehoztam a londoni Magyar Kulturális Központot a Covent Garden negyedben, méghozzá úgy, hogy az én elképzelésem az volt, hogy én beépítsem a magyar művészeket és a magyar művészetet a professzionális közegbe. Tehát ne egy ilyen zárt közegben lépjen föl egy magyar művész 10 expat előtt, hanem hogy valóban súlya legyen annak, hogy milyen országból jövünk, milyen kultúrából jövünk, mit adunk mi a világnak, és ezt próbáljuk megmutatni. Tehát egyfajta impresszárió management központot hoztam létre, és ez beteljesedett, amikor 2003-4-ben belefutott ez egy úgynevezett Magyar Magic, ez egy nagy, másfél éven keresztül tartó kulturális nagy megjelenés volt az egész világban, vagy az egész Szigetországban, és az valóban fantasztikus volt, ugye több millió emberhez jutottunk el, és akkor, amikor azt írták az angol lapok, hogy egy nagyon nagy szeretettel várt magyar invázió érte el a Szigetországot, azt gondoltam, hogy ez az egy finom érzés volt. A másik finom érzés volt, mikor a brit külügyminisztériumból megkerestek, hogy segítsek már nekik kommunikálni azt, hogy jönnek ezek a hordák Kelet-Európából. Ugye akkor volt az EU-s csatlakozásunk, és hihetetlen ellenállás volt a brit társadalomban, hogy ezt ők hogy kommunikálják. És azt gondolom, hogy mindennek az alapja és a sikernek a lényege az együttműködés volt. Én professzionális együttműködésben gondolkodtam, így dolgoztam, úgyhogy ez egy nagy kiemelkedő eredményem. A másik nagy kiemelkedő eredményem Párizshoz kötődik, ugye ott UNESCO nagykövet voltam, és 11 és 13 között az UNESCO közgyűlésnek az elnökévé választottak egyhangúan 193 ország. Az egy nagyon nagy pillanat volt, és én ezt a 2 évet nagyon tudatosan 3 nagyon erős irány mentén képviseltem, miközben Magyarország nagykövete voltam, és természetesen ezzel a világon mindenütt Magyarországot képviseltem kiemelten, de azt mondtam, hogy a kultúrának és a kulturális örökségnek a védelme, a nyelvek védelme, a kultúra sokszínűségének a védelme, az nekem egy kiemelt feladatom volt. A másik, a nőknek az egyenjogúságáért való küzdelem a mai napig, ebben nagyon hiszek, és ez nagyon fontos, mert az a tehetség, tudás, ami
a nőkben van, és sajnos én beutaztam a világot, és nagyon sokszor tapasztaltam, hogy egyáltalán nem természetes, hogy a nők tanulnak, hogy munkát vállalnak, hogy karriert építenek, és ennek én a harmóniában hiszek, hogy az ember a tehetségét tudja kamatoztatni, kibontani, és a családja, és a országa, a közössége, és ahogy tetszik, a világ érdekében is felhasználni. Tehát ez is egy fontos része volt. És a másik pedig kimondottan ennek a soft power diplomacy-nek, ha úgy tetszik, a propagálása az egész világban. Úgyhogy ez is egy nagy dolog, az ember tudott egy nyomot hagyni ott is maga után, valaki bemegy az UNESCO-ba, akkor ott van a fotóm, és akkor annak úgy örülök, hogy már ugye nem nézek ki úgy, mint akkor, de valaha még úgy néztem ki, és akkor rá van írva, hogy hungry, tehát hogy az ember hagyott ilyen szempontból is. Másrészt a mai napig nagyon erősen dolgozom az UNESCO-val nagyon sok témában, és ugye Magyarország a mai napig otthont ad a World Science Forumnak, amiben én dolgozom 1999-től, mert egyébként az UNESCO-nak én 98-ban kezdtem el dolgozni teljesen magánemberként, filmesként, amikor az akkori főigazgató Federico Major fölkért, hogy csináljak egy riportsorozatot arról, hogy mi a tudósok felelőssége a 21. században. Tehát így kezdődött én a kapcsolatom az UNESCO-val, és igen, egy nagy pillanat volt, amikor már a 6. évemben voltam Párizsban, és kaptam egy üzenetet, hogy egyből innen New Yorkba kellene menni, és ugye aki diplomáciában dolgozik, azt tudja, hogy ENSZ nagykövet fölött nagyon nincsen más, hogyha valaki nagykövet vagy diplomáciai munkát szeretne végezni, legalábbis a számomra, aki a multilaterális diplomáciában hisz, úgyhogy én egyből Párizsból New Yorkba mentem, ahol természetesen egy más közeg fogadott, mert míg az UNESCO-ban a kulturális, oktatási, tudományos, kommunikációs, nemzetközi kapcsolatokban dolgoztunk a világon mindenütt, addig természetesen a New York ENSZ az a hardcore diplomacy-ről szól, de azért azt hiszem, hogy ma már ott is a smart power az, amiről igazából beszélhetünk, használjuk ezt is és azt is. És nagyon fontos számomra, hogy a mindennapi feladatok, az ország képviselete, a megértetésünk, a kapcsolatépítés mellett számos olyan plusz feladatot láttam el, mint a úgynevezett hármas főbizottságnak voltam az elnöke, ami a humanitárius, szociális, kulturális és emberjogi témákkal foglalkozik. A UN Women-nek voltam, a felügyelőbizottságának az alelnöke, ebben a minőségben bejártam nagyon sok olyan országot, ahol borzasztó sok nehézséggel néznek szembe a nők és a lányok a világban. Nagyon sok programunk van, amit képviseltem. Az is egy izgalmas volt, hogy megcsináltam a női nagyköveteknek a körét, a Circle of Women Ambassadors, és mindig kérdezték a nagyon kedves férfi kollégáim, hogy na-na, és ti ott miről beszélgettek, és milyen dolog az, hogy mi oda nem vagyunk meghívva, és akkor azt szoktam mondani, hogy vannak olyan témák, ezt megtanultuk a béketárgyalásokon, hogyha nők nem ülnek a tárgyalóasztalnál, akkor bizonyos témák nem kerülnek be azokba a szövegekbe, amely szövegekre utána lehet hivatkozni, és hogyha nincsen ott az a nő, akkor egyáltalán nem, mint tárgyaló, akkor egyáltalán nem biztos, hogy erre valaki is gondol. Tehát ezek nagyon fontos dolgok, ez én azt gondolom, hogy nekünk kötelességünk is, egyébként is azt gondolom, hogy ha egy nő ezt a utat végig tudta csinálni, soha ne felejtse el, hogy sokaknak ez még nem sikerült, és igenis segítenünk kell ilyen szempontból egymásnak, de ez férfiakkal együtt kell. Ezért van erre egy másik nagyon jó mozgalom, amiben részt vettem, ezt úgy hívják, hogy He for She. Tehát, hogy azok a férfiak, akikkel ezt együtt, egymás segítve, egymást támogatva, egymást megértve szeretnénk képviselni. És a másik volt, ugye van a világon egy olyan szervezet, hogy az ENSZ állandó képviselőknek a nemzetközi szervezete, annak is az elnöke voltam. Tehát valamilyen integráló szerepen volt mindig, bárhol dolgoztam. Úgyhogy azt gondolom, hogy mind a három városban mondjuk úgy sikerült olyan nyomot hagyni, amely emlék,
emlékezetes, tehát amit talán nem száll el annyira az éterben, mert lehet rá építeni. Nagyon jó érzés nekem azt látni, hogy hogyan épült a diplomácia, akár Londonban, akár Párizsban, akár New Yorkban azóta, hogy én ott voltam, mert az egyik, hogy amikor elnök lettem, akkor bahamai elnök volt előttem, és azt mondta nekem, amikor megválasztottak, hogy ő nem tart attól, hogy nem lesz fantasztikus az elnökségem, de enjoy the ride as well. Szóval, hogy nem kell 24 órában dolgozni, mert kb. Ebben a tempóban dolgozom, hanem enjoy the ride. Szóval igen, tehát, hogy én azért gondolom, hogy ha valamiért kegyelmi állapotba kerültem az életben, mert én mindig nagyon élveztem azt, amit csináltam, és ha valamit, akkor ezt gondolom a legfontosabbnak, mert az ember akkor nem arra gondol, hogy dolgozik, hanem ugye van ez a flow érzés, ami szintén egy magyar feltaláló vagy pszichológus nevéhez kötődik, és ha az ember a flow érzésben dolgozik és létezik, akkor hisz abban, amit csinál, és úgy gondolja, hogy hasznos az, amit csinál, és hogy ezzel egy kicsikét jobb lesz azoknak, akikkel együtt dolgozik, akik körülötte vannak, és hogy ez a környezet, ezek a körök, amiről beszéltem körülöttünk, milyen távol vannak, vagy milyen közel, az szinte mindegy is. A lényeg az, hogy az ember érezze, hogy ezzel egy kicsit jobbá teszi azt a világot, amiben él. Ezek hihetetlenül inspiráló gondolatok, köszönjük szépen. Mielőtt kinyitnánk a beszélgetést a közönségnek is, nekem egy utolsó kérdésem lenne, mind Magyarországon, mind pedig nemzetközileg nagyon sokan tudják, hogy nagykövetasszony híresen nagy támogatója a fiatal tehetséges hölgyeknek, illetve az ő karrierük segítése az egy fontos célkitűzés. Ha megengedi, egy kicsit személyesebb kérdésem lenne, hogy a karrierének a kezdetén esetleg mesélne a benyomásairól, hogy hogyan fogadták azt, hogy egy fiatal, alapvetően feltételezem extrovertáltabb hölgy riporter kiáll, és akkor kérdez, ebből esetleg volt-e bármilyen kellemetlensége, vagy került-e ezzel kapcsolatban fura helyzetekbe? Illetve említette ezt az integráló szerepet, ön hogy látja, hogy a nőknek van egy ilyen jellegű attribútuma, nyilván férfiaknak is van, de esetleg mik azok a női tulajdonságok, amik mondjuk segítik a nőket a diplomácia világában, vagy ezekben a nemzetközi politikai viszonyokban, és lát-e esetleg olyan rendszer szintű vagy mintaszerűen felbukkanó kihívásokat vagy problémákat, amelyeken esetleg a hölgyeknek, a fiatal nőknek dolgozniuk kéne? Kezdeném a második kérdéssel, jó, és majd az nagyon személyes az első. De igazából ez egy nagyon-nagyon fontos vetülete egyébként a munkámnak, mert pontosan tudjuk, és ez nem az én felfedezésem, ha én ezt mondjuk megérzem, az egy dolog, de erről nagyon sok irodalom született, hogy a nőknek a résztvétele, ahogy már az előbb is mondtam, a tárgyalásokon, a békefolyamatokban, ugye a konfliktuskezelésben, a konfliktus megelőzésben, és így tovább, azért nagyon fontos, mert egy kicsikét máshogy tárgyalunk. Szóval, hogyha egy férfi tárgyal, akkor ugye tudja, hogy ide szeretne eljutni, és akkor az egy borzasztóan fontos feladat, hogy oda eljusson. És általában azt szereti, hogy úgy egyenesen oda eljut. És megesik, hogy nem sikerül mindjárt egyenesen oda eljutni, és akkor ugye lövünk. Tehát akkor valamilyen megoldás történik. Érdekes módon, amikor a nők tárgyalnak ilyen konfliktusos helyzetekben, akkor látják, hogy hova akarnak eljutni, de sokkal jobban képesek kompromisszumokat kötni. Egy kicsikét elmegy ide, kicsit el... Tehát tudja, hogy hova szeretne eljutni, és valójában talán, hogy úgy mondjam, több pszichológiát tesz ebbe a tárgyalási folyamatba, és jobban képes arra, hogy mindent elkövessen azért, hogy ne lőjünk. Azért akárhogy is mi gyermekeket szülünk, fiúkat szülünk, nem azért szüljük őket, hogy elküldjük háborúba. Tehát, hogy ez valahol nagyon benne van egyébként ezekben a technikákban is. És azt gondolom, hogy egyszerűen nagyon sokat foglalkozom azzal, és foglalkoztam hosszú ideje, hogy milyen nagy szerepe van a pszichológia megértésének és a pszichológiai tudásnak abban, hogy hogyan kommunikálunk, ugye
az egészet azért kezdtem el, mint újságíró, hogy nagyon nagy interjúkat csináltam egész életemben, hogy hogy találom meg ezt a kulcsot a másik emberhez, hogy tényleg megnyíljon, ne paneleket mondjon, hanem hogy eljussunk egy olyan pontra, hogy valóban egy beszélgetés van. Ugyanígy van diplomáciában is. Mikor van az, amikor átlendülünk azon, hogy mindenkinek megvannak a saját szerepei és feladatai, amiket képviselni tud, és sokszor olyan országok diplomatáinak kell leülni, nagyköveteinek kell leülni egymással szemben, mondjuk amely országok háborúban vannak egymással, vagy évszázados, évtizedes konfliktusban vannak egymással, és mégis valamilyen módon ez a common ground, tehát valamilyen módon meg kéne találni azt a pontot, hogy mégis egy kicsit el tudunk kezdeni együtt gondolkodni. És sokkal több common ground van, mint amire gondolunk kezdetekben. Egyébként azt gondolom, hogy ez a mentor program, amit én szinte minden országban csináltam, elsősorban fiatal női diplomatáknak, de nagyon sok fiatal férfi diplomatának is, azt azért tartom fontosnak, mert volt egy fantasztikus magyar karmester, magyar származású karmester, Sir Georg Soltinak hívták, Solti György, nem tudom, hogy önök tudnak-e róla. Solti György Magyarországról el kellett, hogy meneküljön, mert zsidó volt, utána kvázi nem kapott sehol arra lehetőséget, hogy operaházban volt korrepetitor, hogy zongorázzon vagy vezényeljen. Végig kellett élnie azt, hogy egy héten egyszer taníthatott zongorát Svájcban éveken keresztül, hogy egyáltalán fent tudja tartani magát. És a háború végén ő volt az első, aki azt mondta, hogy teljesen mindegy, ugye nagyon sok muzsikus azt mondta, hogy Németországban soha többet nem megy, és nem lép föl, és ő azt mondta, hogy igenis, én megyek, egy új Európát kell fölépíteni, új fiataloknak új jövőt kell építeni. És ő azt mondta nekem, én nagyon jól ismertem, írtam róla, forgattam róla, és dolgoztam a Solti Alapítványban is, és az özvegyével, akit sajnos elvesztettünk nem olyan régen, nagyon jó barátságban voltam, és azt mondta, hogy akkor kell segíteni a fiataloknak, amikor szükség van rá. Mert ha neki az életében nem lettek volna meg a nagy pillanatok, a Toscanintitől kezdve bárki, aki meghallotta, hitt benne, éppen adott egy lehetőséget ahhoz, hogy tovább tudjon lépni, akkor sokkal nehezebb lett volna. És azt gondolom, hogy ha az ember egy ilyen hosszú utazás után, amit a Jóisten segítségével én mondjuk végigcsináltam, több évtizeden keresztül eljut valahova, akkor szerint felelőssége vagy kötelessége, hogy azoknak, akiknek esetleg tud segíteni, vagy akik esetleg erre igényt tartanak, mert egyáltalán nem biztos, hogy tartanak rá igényt, de akkor elmondja azt, amit esetleg ő tud. Szóval a mentor programokat ezért tartom nagyon fontosnak. Többfajta mentor programunk volt New Yorkban is, volt a diplomata nőknek, volt fiatal diplomatáknak, és egyébként nagyon örülök, hogy ma a külügyminisztériumban is látom már ezeket a mentor programokat, amik nagyon jók, ugye most már tanítok a Diplomáciai Akadémiánál, mióta hazajöttem, és ez borzasztóan fontos, hogy orientációban, útkeresésben segítsen az ember. Na most ez a személyes kérdés, hogy nőként, fiatalként, vékony, magas, hosszú szőke, haj, és így tovább, hát ennek van sok hátulütője. Szóval azért ezt elmondom, hogy egy nő, aki úgy jól is néz ki, az sokszor megkapja, hogy ja, hát ő olyan szép. És ez azért engem nagyon bosszantott, amikor fiatal voltam. Nem azért, mert mondjuk jól néztem ki, hanem hogy körülbelül ez jutott el az emberek tudatába. És én akkor elhatároztam, hogy ha majd én egy olyan helyzetben leszek már az életemben, hogy én fogom választani a munkatársaimat, hogy én leszek a főnök, hogyha én dönthetek, akkor egyrészt ez soha nem lesz hátrány, másrészt, hogy én ezt az egészet úgy fogom föl, hogy az, hogy az ember különösen diplomataként hogy jelenik meg, milyen stílusa van, hogy beszél, hogy viselkedik. Én egy régi vágású klasszikus diplomata vagyok, én ebben hiszek. Nekünk meg kell egymást tisztelnünk, ehhez az is hozzátartozik, hogy viselkedünk, hogy beszélünk, milyen stílusunk van, hogyan foglalkozunk saját magunkkal. De valóban ez nem magyar szint, hanem ez nemzetközi szint, hogy
sokan nagyon gyorsan ítélkeznek külső jegyek alapján, és itthon ebből volt gondom, sőt abból is volt gondom, hogy én egy elég impulzív személyiség voltam, és aztán így rám mondták, hogy én egy ilyen hollywoodi sztár vagyok, vagy én vagyok a nagyasszony. Hát ugye ezt azért azokban az időkben ezek nem voltak pozitívumok, és igazából, ahogy elhagytam a határt, ez mind előnyöm lett. Ez egy érdekes dolog, egy nagy élmény volt, hogy ami itt, akkor az embernek úgy mindig le kellett magát nyomni, hogy szürke legyen meg, hogy ne is figyeljenek oda rá, mert abból csak probléma van. Azért most ezen már túl vagyunk, úgyhogy itt már egy teljesen más generáció. Maguk milyen generáció? Z? Vagy mi? Milyen generáció? Gen Z? Z? Csak azért, mert a múltkor hívtak előadni a közgázra, hogy hát a Gen Z-re is fogalmam sem volt, hogy hova. Mondom, úristen, hogy hova kell nekem menni? Kiderült, hogy ez csak a legfrissebb generáció, mert a fiam már akkor nem is tudom, ha ő 35 éves, ő mi? Y? Vagy nem tudom. Szóval, tehát hál' Istennek azért már másról van szó, de ezek klasszikus példák a világon mindenütt ott vannak. Ettől függetlenül, hogyha önök diplomaták akarnak lenni, urak és hölgyek, akkor nagyon sok mindenre oda kell figyelni, és azt mondom, hogy egy hihetetlen, izgalmas, nagy pálya, nagy lehetőség mindenki számára, hogyha hisz abban, hogy szolgálni akar, mert ez egy szolgálat. És ezt el kell dönteni, hogy ha az ember szolgál, akkor az egy más mentalitás, mintha úgy egyébként beleél a világba, és én most például, ugye most, hogy visszajöttem, most sokkal szabadabb vagyok, nagyon élvezem, de aki a szolgálatot vállalja évtizedeken keresztül, az egy nagy vállalás, de egy nagyon nemes cél, amiért érdemes egyébként élni is. Köszönöm. Nagyon köszönjük. Szerintem nagyon sok különböző témát érintettünk. Szeretném kérdezni a közönséget, hogy van esetleg bármilyen kérdés. Arra szeretnének kérni titeket, hogy egy mondatban kérlek mutatkozzatok be, mielőtt felteszitek a kérdéseteket. Most van itt a lehetőség kérdezni. Köszi szépen, akkor Merci odaadja a mikrofont. Köszönöm szépen. Csengének hívnak, és idén vagyok. Ja, bocsánat, persze. Szóval Vörös Csenge vagyok, első éves nemzetközi gazdálkodás hallgató az ELTE-n és junior az MTC-ben. És az én kérdésem, lehet, hogy ez nagyon általános, és nem tudom, mennyire tud erre választ adni, de hogy be tudnám mutatni, hogy mondjuk milyen egy átlagos napja vagy hete egy diplomatának, vagy egy nagykövetnek, hogy a mindennapokban ez a sok eredmény, amit az előbb említett, hogy ez hogy valósulhat meg, és hogy ennek mi a háttér folyamata. Hát ezt azért ugye feketén-fehérre nem lehet erre válaszolni, mert az adott feladat meghatározza, hogy éppen hogyan alakul a napom. De mondjuk vegyük azt, hogy az ember nagykövet az ENSZ-ben, akkor azt tudja, hogy 193 tagállam van. Egy nagyköveti munka úgy kezdődik, hogy mind a 193 ország nagykövetének bemutatkozik. Ugye ezek az úgynevezett courtesy visitek, amikor az ember elmegy, bemutatja önmagát, fölkészül a másikból, ezt hangsúlyozni szeretném mindenkinek, hogyha nem készülnek föl a másikból, akivel találkoznak, akkor ne várjanak eredményt. Legalábbis ha hozzám valaki bejön és nem készül föl belőlem, az már egy mondjuk úgy, hogy direkció, hogy mit gondoljak a másik emberről. Tehát ez nagyon fontos, hogy felkészülten kivel találkozom. Tudom, hogy mit kell tennem, tehát természetesen ugye a diplomata a hivatalos utasítást a külügyminisztériumból kapja, de ez nem jelenti, hogy csak egy minisztériumot képvisel, hiszen az attól függ, hogy éppen milyen témában dolgozik, emberjogi témában, gyermekvédelmi témában, fejlesztési témában, biztonság, stb. Tehát gyakorlatilag ugye az ENSZ nagykövet, azért mondom, hogy az a legkomplexebb feladat, mert egyrészt a magyar kormány szinte minden résztvevőjével kell kapcsolatban lennie, hiszen mindenki hatással van arra a munkára, feladatra, amit ő elvállal, tehát tudnia kell intellektuálisan, szakmailag, hogy mit képvisel.
Ha az ember az ENSZ-ben dolgozik, ott bizottságok dolgoznak, ugye van 6 főbizottság, vannak a különböző közgyűléshez tartozó események, vannak a biztonsági tanácshoz, az ECOSOC, tehát a gazdasági szociális tanácshoz fűződő események, amelyek folyamatosak, amelyekben rendszeresen részt kell venni, és úgy naponta, minden nap van általában egy business reggeli, ami mindig valami szakmai feladat, van egy business lunch, ami mindig egy szakmai feladat, akkor este van egy-két fogadás, ahova be kell menni, mert ahhoz, hogy utána az enyémre eljöjjenek, azt az ember úgy építi föl, hogy ő is elmegy mindenkire, másrészt építi a kapcsolatait, és akkor még jó esetben van egy esti ültetett vacsora. Szóval ez persze jól hangzik, hogy reggeltől estig fogadások vannak, de ezek a fogadások nem azért vannak, hogy csak úgy ott legyünk, hanem tulajdonképpen ezeken keresztül hihetetlenül erősen lehet fölépíteni a kapcsolatrendszert, mert a multilaterális diplomáciának pont ez a lényege, hogy egyszerre mindenkivel találkozik az ember, mindenkivel kommunikál, és kiépít egy olyan kapcsolatot, hogy utána, ha egy fontos feladata van, pontosan tudja, hogy kihez hogyan tud fordulni. Úgyhogy azt tudom mondani, Csenge, hogy ez egy 24 órás munka. Na most én ugye sok fiatal diplomatával dolgoztam, ezt mindig azért nehezményezték, mert mindig mondták, hogy jó, de hát a nagykett asszony megszállott, és a másik dolog, nekem már felnőtt a gyermekem. Szóval ugye itt is szeretném ezt hozzátenni, hogy azért az, hogy ki az életének melyik korszakában milyen munkát vállal diplomataként, milyen kiküldetést vállal, és így tovább, különböző feladatokat kíván. Én próbáltam, ha úgy tetszik, családbarát, misszióvezető lenni. Ez azt jelenti, hogy természetes, hogyha valakinek, akár férfinek, akár nőnek kisgyereke van, azért az teljesen másfajta elfoglaltság és kötelezettség, mint hogyha én nekem van 4 hónapos az unokám, ami egy fantasztikus élmény, de már ez nem az én dolgom, hanem a fiam dolga. Tehát ugye a felelősség azért én már csak imádhatom, de őnek én még föl kell nevelni, tehát már. Megint visszatérek arra, hogy ha az emberben nincs meg a tűz, meg az akarat, meg a hit, hogy fontos, amit csinál, akkor ez egy nagyon embert próbáló feladat, mert különösen mondjuk gondoljanak az emberek arra, hogyha egy más idősávban dolgozunk, tehát például hiába az ember New Yorkban dolgozik, hiába este 6-kor fejeződnek be az ülések, akkor sajnos be kell jönni, az irodába el lehet menni vacsorázni, utána vissza kell jönni, meg kell írni a beszámolókat, a jelentéseket. Én soha nem feküdtem le éjjel 1-2 előtt, mert mire én végigolvastam az összes jelentést, hogy el tudjam küldeni Budapestre, ugye akkor Budapesten már reggel 6 volt, 7, tehát mire ő 7:30-8-kor olvassa, akkor mi még csak éppen, hogy éjjel 2-kor lefekszünk. Szóval, tehát egy nagyon nagy munkabírás, nagyon, nagyon nagy munkaterhelés igazából a diplomáciai pálya, hogyha az ember hittel és szenvedéllyel csinálja. El lehet lébet szólni is, szóval azért tudok olyan eseteket is, meg azért nem mindegyik ilyen nagyon mondjuk kiemelt, nagyon megterhelő, sok munkával járó. A másik, hogy ha az ember már nagyköveti szinten gondolkodik, akkor az ő víziója határozza meg, azért azt nem mondja senki, hogy csináld még ezt is, mert hogyha elvégzi a kötelező feladatokat, szinte az is elég. De hogyha az emberben benne van a vízió, hogy mit szeretne kihozni abból a periódusból, akkor saját maga teszi oda azt a munkát, amit el akar végezni. Úgyhogy nagyon izgalmas munka, nagyon egy folyamatosságot jelent. Tehát ez nem az a munka, hogy bemegyek, és én tudom, hogy volt olyan munkatársam, aki úgy megjelent pénteken 2-kor, hogy akkor ő elmegy. És mondtam, hogy hova megy? Hát mondta, hogy a minisztériumban lejárt a munka. De hát mondom, lehet, hogy a minisztériumban lejárt, de egy misszió nem jár le délután 2-kor pénteken. Mert hogy, tehát, hogy egy mentalitás is az, hogy az ember mit vállal, mert más egy irodába bejárni, vagy egy intézménybe bejárni, de ha az ember fielden van, tehát területen van, akkor ahhoz, hogy tényleg eredményes legyen, produkáljon, sőt,
a beosztott diplomata csak végre tudja hajtani a feladatát, nagyon sokat bele kell tenni. De nem szeretném eltántorítani, mert szerintem fantasztikus. Tehát, hogy be kell vállalni, de tudni kell, hogy tervezni kell. Tehát például a férjhez megy, gyereke lesz, és diplomata akar lenni, tervezni kell, hogy. Lehetőleg olyan pasit kell találni, aki ezt úgy tudja csinálni, mert nem mindenki tudja. Ez is ugye egy új fenomenon, hogy most már nagyon sok női nagykövet van, az természetes volt eddig, hogy a férfi nagykövetekkel mentek a feleségek, és szép lassan majd természetes lesz az is, hogy a női nagykövetekkel mennek a férjek, de ezek nem egyszerű dolgok, és különböző kultúrák különböző nehézséggel kezelik ezeket a kihívásokat, de ezeket is mind számba kell venni. De nem akarom azt mondani, hogy ne legyen diplomata, mert legyen. Fantasztikus. Ott volt egy úr mögött, maga mögött. Igen, üdvözlöm, én Héri Csatilla vagyok. Jó napot kívánok! Itt az MCC-ben első éves junior, és a Pázmány Egyetemen vagyok első éves joghallgató. És hát Móriként szeretnék először is gratulálni. Maga Móri? Igen. Hogy hívják, mi a neve? Hérics. Hérics, jó napot kívánok! Szeretnék gratulálni először is a díszpolgári címéhez. Köszönöm. Teljes mértékben alá tudom támasztani itt a közönségnek, amit az édesapjáról mesélt, mert nagymamám még az ő páciense volt, és ezt a lelkiismeretességet meg tudom erősíteni. Három részkérdésem lenne első körben is, hogy mennyire... Első körben? Hány kör tervezünk, ha első körben három részkérdés van? Nem, csak összesen. Hogy mennyiben gondolja úgy, hogy ez a Móri... Hát eléggé változatos, ugye német-magyar, főleg légkör, ez azért egy kicsit predesztinált arra, hogy egy eléggé változatos kultúrájú személyiség legyen, aki akár ezt a nagykövetségében is tudta hasznosítani. Ez azért egy kicsit adott egy támpontot, vagy egyáltalán, hogy gondolja, hogy Mór segített önnek abban, hogy elérje ezt, amit elért az élete során? Ja, erre most mindjárt válaszoljak. Nem elmondhatom a többit. Jó, akkor nem, akkor válaszolok. Gyors kérdésre, igen. Jó, akkor erre válaszolok. Azt gondolom, hogy predesztinálva vagyunk, hogy hova születünk, gondoljanak bele, születhetnének más országba, más földrészre, más kultúrába, más vallásba, szóval, hogy meghatározza életünket az, hogy hova születünk. Nagy hatással van életünkre az, hogy milyen családba születünk, és nagy hatással van az ránk, hogy milyen környezetbe születünk. Egyértelmű, és ezt próbáltam az elején is elmondani, számomra természetes volt, hogy több kultúrájú, több nyelvű, több módon öltözködő, többfajta népviseletben járó, többfajta bőrszínű és többfajta vallású emberek együtt élnek. Én így nőttem föl, számomra természetes volt. Azt is meg kell, hogy mondjam, engem inspirál, hogyha a másik más. Tehát engem izgat. Én amikor kisgyerek voltam, én borzasztóan izgatott, hogy ugye ott svábok laktak, tehát praktikusan ugye a nagy kisebbség, az egy sváb település volt mindig Mór. Nagyon izgatott a kultúrájuk, hogy beszélnek, ez most német, de ez nem is német, akkor ez most hogy van, és tehát engem érdekelt, nem mindenkire hat, rám nagy hatással volt az, hogy láttam, hogy mi éltünk valahogy, mi gondolkodtunk valahogy, és rajtam kívül van sok-sok más ember, sok gyerek, együtt járunk iskolába, és akkor esetleg ők máshogy gondolkodnak, vagy máshogy néznek ki. Nekem ez tetszik. Én ezért akartam, én ezért költöztem Londonba, mert London az egy úgy világváros, hogy a világ kultúrája ott van. Mindenki ott van. Tehát, hogy ott az nem egy bilaterális diplomácia, teljesen mindegy, hogy az ember ott dolgozik. Engem ez izgat, én szeretem úgy érezni magam, hogy a világ közepén vagyok, és sok-sok fajta, féle, érdekes, izgalmas, inspiratív ember között élek és dolgozom, és én igenis reggel úgy fölébredek, hogy engem izgat, hogy most éppen nem tudom én, mi van Ruandában, mert ugye érdekel, hogy mennek a dolgok Eritreában, szóval engem ezek a dolgok izgatnak. Tehát röviden fontos volt az a környezet, és biztos, hogy meghatározta azt, hogy ilyen nyitottsággal, tehát ennyire nyitottan figyeltem a világra, ez biztos. Nem volt furcsa nekem, hogy nem vagyunk mindannyian teljesen egyformák.
Itt, bocsánat, csak láttam, hogy még sok kérdés van, hogy a két kérdés közül kérhetném, hogy csak az egyiket, a jobbat. Fűzze össze gyorsan. Összefűzöm. Szóval a jobbik fú talán az lenne, hogy mennyiben gondolja úgy, hogy az elsőként a kulturális diplomáciában való közeledés mondjuk két állam között, most Horvátországot, Magyarországot említeném, ugye Hunyadi Mátyás után való kutatás között, ugye a lepoglavai sírok miatt, akár a politikai viszonyt is jobbá teheti mondjuk más államokkal, tehát ennek lehet összefüggése is. Mennyiben látja ezt reálisnak, hogy ez megvalósulhat? Nagyon gyorsan válaszolok rá, mert ennek hosszú és nagy irodalma van, hogy ezek a egyébként a kultúra össze is köt, meg szét is választ. Szóval nem, tehát nem kell idealistának lenni, hogy mondjuk csak egy példát az UNESCO-ban, ugye nagyon sok olyan helyzet van, hogy úgynevezett szellemi kulturális örökségi listára egy ország jelöl valamit, és gyakorlatilag azt gondolja mondjuk öt ország, hogy az a szellemi kulturális örökség az nem is a másiké, hanem az enyém. Tehát, hogy ezt azért nagyon, nagyon érzékenyen kell kezelni ezt a témát, szerintem sokkal inkább összeköt, mint szétválaszt, hogyha jól kezeljük, és ugyanakkor nagyon jól tudjuk, hogy a történelem folyamán, a politika folyamán nagyon sokan felhasználnak kulturális különbségeket, a politikai szempontok, vagy akár viszályok miatt, vagy okán, de hogyha az ember egy klasszikus kultúrás diplomáciai folyamatban talál úgynevezett ez a találkozási pontok, amiken keresztül közösen kezd gondolkodni, akkor valamilyen módon ez az a folyamat, amiről beszéltem, közelebb kerülünk egymáshoz olyan szempontból, hogy jobban megértjük a másikat. És azért ne felejtsük el, ugye, hogy mi egy olyan hihetetlen, gazdag, sokszínű, sokszólamú, sok talajból, sok gyökérből építkező kultúrával rendelkezünk, hogy ezért van az, hogy mi tudunk egy összekötő kapocs lenni. Mert tényleg tudunk összekötő kapocs lenni, az egy hihetetlen élmény, amikor gyakorlatilag a világ sok pontján élő ember odajön, és valamilyen módon tud kapcsolódni ahhoz, amiben én éltem, vagy élek, vagy tudok, vagy az én életemet befolyásolja. És ezt használni kell. Ezt használni kell, hogy mi mindig össze tudunk kapcsolni különböző kultúrákat, mert jobban megértjük, érzékenyebbek vagyunk. Tehát ugye ez nem vicc, hogy a keletet és a nyugatot, vagy a délt és az északot. Tehát vannak olyan pontok, amiken keresztül valahogy könnyebben tudjuk összekapcsolni a különböző kultúrákat egyébként egymással. És Mort üdvözlöm egyébként. Köszönjük. Parancsolj. Jó estét kívánok, én Popovics Kinga vagyok, és esztétika művészettörténetet hallgatok az ELTE-n, itt pedig a médiaiskolának vagyok a tagja. A kérdésem szempontjából talán még releváns, hogy itt egy ilyen kis kultúrközösséget, kultúra terjesztő közösséget szervezünk, a Kultposztot, párom. És ehhez Kultposzt? Kultposzt? Igen. Ez Instagramon is van? Igen. Az én ott azt követem, ugye? Igen. Ugye? Ja, most akkor tudom, hogy maguk azok. Na jó, van, akkor örülök. Igen. Igen, ezt mit csináljuk? Igen. Hogy említette a nagykövet asszony, hogy létrehozott, azt hiszem, Londonban egy szalont. És hogy írja el az ember, hogy egy ilyen pezsgő, egy ilyen vitális kultúrközösség alakuljon ki, mert fenntartani szerintem nem könnyű ezeket, és hogy van-e ilyen titka, vagy receptkönyve? Nagyon örülök, hogy találkoztunk, és akkor most már arcot is tudok tenni, mert ugye itt azért a social media is más, mert tulajdonképpen én Twitteren és Instagramon vagyok. A politikai kommunikáció az alapvető Twitteren folyik, de itt Magyarországon nem nagyon. Tehát azért igazából ott a világ követőivel tartom a kapcsolatot, meg a kollégákkal, mert Magyarországon a Twitter nem annyira működik, én Facebookon nem voltam soha, viszont Instagramon vagyok, és ezt a Kultposztot megtaláltam, és be is engedtem magukat, mert ugye ráadásul nekem privát ott az accountom. A szalon az egy különleges formáció. Én ahol éltem, nekem volt szalonom Budapesten, volt szalonom Londonban, Párizsban és New Yorkban. Mert ha a szalon alatt azt értem, lévén, hogy magam egy ilyen
művészet, kultúra közvetítő voltam. Nekem nagyon fontos volt, hogy egyrészt a munkám és a kapcsolatrendszerem következtében mindig ismertem a nagyokat, de mindig izgattak az új tehetségek. És igazán ugye azért a szalonoknak mindig az volt a feladatuk, hogy bemutasson fiatal tehetségeket. Én ezt a gondolatot képviseltem. Másrészt, hogy a különböző módon gondolkodó embereket, akiket mégiscsak összetart valami, ez lehet a kultúra szeretete, a zene szeretete, a művészet szeretete, az attól függ, hogy mire fűzi föl az ember, az összekapcsolja, akkor is, hogyha mégis máshogy gondolkodnak. És ez egy nagyon eklatáns példája annak, hogy a kultúrán, a művészeten keresztül úgy tudunk összekapcsolódni, hogy észre sem vesszük, hogy egyformán kezdünk érezni. Hát micsoda nagy dolog az, nem? Hogy ül sok-sok ember, és akkor egyszerre csak, mondjuk egyszerre dobban a szíve, vagy egyszerre indulnak el benne olyan érzések, amiket, hogyha utána lefordít rájön, hogy a másikban is. Tehát valami hihetetlen intenzitással tudnak összekötődni emberek. Amíg privát emberként csináltam ezeket a szalonokat, hát ez nem pénzkérdés, szóval ez az embertől függ, hogy egyrészt ő hogyan válogatja ki az embereket, akiket meghív, akkor aztán az ember kezd egy kicsit, ugye ez akkor elkezd nőni, akkor az egyik adja a hírét a másiknak, akkor jelentkezik, hogy ő is el akar jönni. És hát persze azért van ennek a szalonkultúrának Magyarországon is egy nagy tradíciója, Párizsban is egy nagy tradíció, mindenhol, tehát ezek a házi koncertek, házi találkozók, ezek mindig kiválasztott embereknek szólnak, tehát ezek nem nyilvános események, de nagyon szépen lehet építeni kapcsolatokat, és nagyon sokat lehet segíteni egyébként fiataloknak. Ezért mondtam, hogy mondjuk Londonban, miután én nem voltam osztályhoz kötődő, én nekem nagyon izgalmas volt, hogy hozzám mindenki eljött miattam, és akkor én ismertettem össze fantasztikus embereket, akik még soha nem találkoztak egymással, pedig hát ők voltak a helyiek, én meg csak végül is egy látogató, de ez a közvetítő szerep, ez a híd szerep volt az, ami engem izgatott, és igazából ön esztétikát tanul, azt mondta. Szóval ugye erről hosszasan tudnánk beszélni, de a művészetnek azért van egy olyan nagyon erős kommunikatív szerepe, hogy az, hogy hogyan érinti meg az embert, és hogyan kapcsolja össze az embereket. És ez egy olyan erő, amit írhatok, mondhatok, akármi. Szóval ez egy más dimenzióba emeli az embereket, és ezért van szerintem a művészeti szalonoknak igenis nagy jelentősége. Bocsánat, az időre való tekintettel parancsolj még az utolsó. Köszönöm szépen. Én Nagy Vanda vagyok, és az Eötvös Loránd Tudományegyetemen tanulok jogászszakon, itt pedig a jogi iskola tagja vagyok. Nekem az lenne az először is a kérdésem, visszakapcsolódva a diplomáciához, hogy említette ugye, hogy nagyon sűrű az időbeosztása, nagyon sűrű volt, illetve hogy ez egy olyan hivatás, ami napi 24 órás munkát és elköteleződést kíván, és hogy ön ezt hogyan tudta összeegyeztetni a családi életével, illetve a szeretteivel való kapcsolattartásával. A másik kérdésem pedig az lenne, hogy nőként, ugye én úgy tudom, hogy a világban még mindig több a férfi diplomata, mint a női, és hogy nőként esetleg érte önt olyan atrocitás, vagy negatív megkülönböztetés a diplomáciai karrier útja során férfi részéről, amit megélt. Mennyi időnk van erre? Köszönöm szépen a kérdést. Az egyik kérdés az, ami nagyon fontos, ez a work-life balance, ugye azt így hívjuk hivatalosan, hogy hogyan tudja egy nő összeegyeztetni az életét, a karrierjét, a munkavállalását a családi élettel. Azt gondolom, hogy az ember életének vannak fordulópontjai, mondjuk az egyik ilyen fordulópont, amikor találkozik a nő azzal a férfivel, akiről
tudja, hogy vele szeretne élni. Ugye ez egy folyamat, amíg ez aztán megvalósul. Aztán a következő, hogy hogyan csiszolják össze azt az életet, amit közösen szeretnének élni. Én ezért mondtam, hogy fontos, hogy választunk. Szóval én most már lassan 40 éve ugyanazzal a férfivel élek, és a mai napig éppen olyan izgalmas, szellemi, intellektuális együttlétnek vagyunk a részesei. Ez borzasztóan fontos, hogy az, amit én csinálok, és az, amit ő csinál, intellektuálisan mind a kettőnket izgatja, érdekli, részt vesz benne, megszólal, tanácsod ad, véleményezi, tehát hogy ez az egy partner kapcsolatnak a lényege. És amikor aztán a következő fázis, hogy ez a partner, ez legyen a feleség vagy a férj, mennyire tartja fontosnak, hogy a házastársa egy bizonyos úton haladjon. Mert valahol mindig valakinek kell segíteni a másiknak, mert ez normális. Én azt gondolom, hogy egy jó kapcsolatban ez úgy mutatkozik meg, hogy mindig egyszer az egyik, máskor a másik, tehát hogy valahogy egymást segítve haladunk előre. Én nekem a férjem soha nem mondta, hogy ne menjek, ne csináljam, ne találkozzak, sőt, mindig küldött, mondta, csinálta, eleve úgy indultam el, akkor 3 éves volt a fiam, eszembe se jutott, hogy elmenjek Londonba, a férjem hozott haza egy hirdetést, akkor a Magyar Nemzetben jelent meg ez a brit kormány hirdetés, ezt te megpályázod, ide el kell menni, végre szabadok vagyunk, most tanulni kell. De hát hogy? Hát 3 éves a Tamás. Nem baj, majd ne aggódj, majd azt megoldjuk. Tehát, hogy ez csak azért mondom, hogy ez fontos, hogy választunk, és hogy egy milyen embert. Ugyanúgy férfiaknak, nőknek, szóval partnereknek, ez nagyon-nagyon fontos, hogy azért ez tudatosuljon bennünk, hogy ezt úgy közösen kell végcsinálni. És akkor a másik nagy pillanat, mikor megszületik a gyerek. Na most ezt meg kell, hogy mondjam, hogy én ezt úgy gondolom, hogyha az ember életében megéli, hogy gyereke születik, mert nem mindenki ilyen szerencsés, nem mindenkivel történik meg. Tehát ez egy nagy kegyelmi állapot. Én 3 évig otthon voltam a fiammal, persze mindenki azt mondta, de akkor én már egy híres tévés voltam, és akkor mindenki azt mondta, hogy hát a karrierednek annyi, hogyha te otthon maradsz 3 évig. Mondtam, hogy de én nem úgy gondolkodom, hogy a karrieremnek mennyi, meg annyi, hát most született egy gyerekem, hát ennél fantasztikusabb dolog nincs, és akkor 3 évig nekem a lényeg az volt, hogy vele legyek. Igaz, hogy közben írtam 1-2 könyvet. Tehát amikor éjjel már aludt, akkor mondjuk azt mondom, hogy megszületett májusban, és akkor soha nem felejtem el, hogy februárban kaptam egy meghívót a bécsi operabálból, hogy menjek az operabálba, hát mondom, hogy menjek, hát itt a gyerekemmel a karomon. És akkor mondta a férjem, semmi gond, menjél ki, és akkor kezdtem újra írni. És akkor írtam egy könyvet a Dajka Margitról, önök talán tudják, hogy a 20. századnak egy nagy színésze volt, akit a politika nagyon tönkretett, de egy zseniális nagy színész volt, és utána írtam egy könyvet Pilinszky Jánosról, aki a 20. századi magyar irodalom legeurópaibb költője volt, a véleményem szerint, mindig univerzális, nagy, mindenkit megszólító gondolatokat tudott megfogalmazni, és akkor utána mentem vissza a tévéhez. Tehát én egyáltalán nem féltem ettől, és tényleg nem vesztettem semmit, sőt, még több munkább lett, úgyhogy tehát az ember ebben higgyen, hogy ez nincs ilyen, hogy kiesik, ez nem igaz. Akkor majd, ha valakiben benne van ez a hit, akkor meg fogja találni az útját, szóval mindig meg fogja találni az útját, hogy hogyan tudja ezt valóságá változtatni, amiben hisz. És amikor, ez is igaz, hogy akkor a gyereknek a nevelése, ugye ez megint periódusokra kötődik, és amikor a fiam 6 éves lett, akkor költöztünk Angliába, ebben az is benne volt, hogy azt mondta a férjem, hogy most már szálljál le a címlapokról, mert most iskolába megy a gyerek. Mert ez tényleg így volt, hogy 3 és 6 éves korra, ugye volt egy kis óvoda, egy kis nem tudom én micsoda, szóval akkor úgy lehetett megszervezni, de azt mondta, 6 éves kor megint ott kell lenni vele. És akkor én 5 évig megint vele voltam alapvetően, csak közben csináltam néhány filmet, műsor, szóval éltem az életemet. Tehát az első azért, ha az ember anya, hogy olyan nincs, hogy a gyerekét elhanyagolja. És ez nem csak ösztön, ez egy, azt gondolom, hogy egy intellektuális döntés is, de
De én ma már azt mondom, hogy egy ilyen hosszú házasság, meg egy ilyen nagymama szerepből kiszólva, hogy a zsonglőrnek kell lenni az embernek így 24 órán keresztül, és úgy mindig mindenre oda kell figyelni, mindent meg kell csinálni, de nagyon szerencsés az az ember, hogyha az, aki ezt egy partner kapcsolatban tudja csinálni. Tehát ezt a partnerséget tényleg azért hangsúlyozom, mert ez a fontos, hogy az a másik ember, akivel együtt élek, az hogyan, azzal hogyan figyelünk egymásra, hogyan észrevétlenül tesszük oda azt, hogy úgy alakuljon a helyzet. És hát jól kell nevelni a gyereket, mert én azt mondtam a fiamnak, hogy én mindent megcsinálok neki, hogy amit ő nem tud. Tehát, hogyha nem tud, ha nem éri fel a polcot, akkor én oda megyek és leveszem. De az, hogyha ő azt mondja nekem, mama, hozd ide, nem tudom, mit csinálsz, és ő oda tud menni, akkor én azt nem csinálom meg. Tehát, hogy azért ez meg a másik, hogy mártírnak sem szabad lenni, mert kihasználják az embert, szóval erre is vigyázni kell. Lehet szépen összhangban tartani, de mindig vannak pontok, amikor egyszerre hirtelen az egyik, vagy a másik egy kicsit hangsúlyosabb az ember életében. Csak szerintem az a lényeg, hogy amilyen ugye egy zene darab, tehát ugye mindegyiknek van egy struktúrája, hogy az ember pontosan tudja, hogy melyik korszakban, melyik pillanatban, hol van neki nagy felelőssége, és akkor, hogy utána hogyan tud tovább menni. De mondom ezt, amikor más alszik, akkor éjjel dolgozni kell, és akkor baromi egyszerű, akkor 24 órában, ezért mondom, hogy 24 órában kell csinálni. Akkor úgy működik. Igen. És jó kedvel, mert hogyha sajnáljuk magunkat, akkor az nem megy. Nekem még egy legutolsó záró kérdésem lenne, ami arra vonatkozik, hogy szerintem nagyon tiszteletre méltó az, hogy ilyen sok évtizedes tapasztalattal és nagyon komoly eredményekkel, ilyen lelkesedéssel tud beszélni a munkájáról és a hivatásáról. Beszéltünk ugye a párválasztásról, és most kicsit a hivatásválasztással kapcsolatban szeretném kérdezni. Említette a családi mintákat, egy alapvető ilyen temperamentumot is, de ön szerint mi az, ami kell ahhoz, hogy az ember jól válasszon a munkája kapcsán? Mik azok a szempontok, amiket érdemes figyelembe venni? Hát én azt gondolom, hogy nem szabad elsietni. Szóval én tudom, hogy ma egy sokkal felgyorsultabb világban élünk. Látom a saját családomban a fiatalok, hogy gyorsan kell dönteni, de azért az embernek van egy érési szakasza, és először, amíg fiatalok vagyunk, az a legfantasztikusabb, hogy tanulunk, és fejlődünk, és megismerünk, és megtapasztalunk, és szóval, hogy tapasztalatot kell gyűjteni. És egyáltalán nem kell attól megijedni, hogy nem azonnal jutunk el oda, ami mellett aztán lehorgonyzunk. Persze biztos vannak olyan emberek, akik azonnal tudják, hogy mit akarnak csinálni, és az is nagy dolog lehet. Én nem bántam, én sokszor újrakezdtem, sokszor fölálltam. Egyet szeretnénk mondani, méltatlan helyzetben nem szabad ott maradni, tehát az nem vezet sehova, és mondom mindig a fiataloknak, hogy ha méltatlan a helyzet, akkor tessék fölállni, tessék erőt venni, tessék új utat keresni, mert a méltatlan helyzetben való létezés, az kiszívja az energiánkat, elszürkít, elvesz belőlünk sok mindent, amit föl lehetne használni sokkal jobbra. Tehát hát ahogy az egész élet, maga az utazás az élet, a megtapasztalás az élet, szóval azért az élet egy nagyon komplex dolog, tehát nem minden egyenes, meg derékszög, meg nem tudom én, hanem ugye úgy alakul, és ma, amilyen az élet izgalmassága, úgy találja meg az ember azt, hogy milyen szerepben, milyen szakmai szerepben érzi magát jól. És azért mondtam, hogy ez egy döntés kérdése, hogy ezzel szolgálni akar, vagy csak ő jól akarja magát érezni, de én épp most a Twitteremre is, meg az Instagramra is kitettem, én nagyon szeretem Jane Goodallt, nagyon jól is ismerem,
Annak idején csináltam róla filmet, egy fantasztikus nő bizonyára. Tudják, hogy a csimpánzokkal élt, és olyan tapasztalatokat, megfigyeléseket vetett papírra, mint senki más. És ő neki a napokban olvastam ezt a gyönyörű mondatát, hogy senki nem születik véletlenül a földre, csak mindenkinek meg kell találni, rá kell jönni, ki kell találni, hogy igazából miért van itt. És ehhez azért odafigyelés kell, érzékenység kell, bátorság kell, és többször újra kezdeni, hogy megtaláljuk azt az utat, ami igazán nekünk van számva. Én hiszem, hogy mindenkinek van számva egy út. Nagyon szépen köszönjük, szerintem ezek méltó gondolatok a beszélgetés lezárásához. Szeretném megköszönni Nagykövet asszonynak, hogy elfogadta a felkérésünket. Azt gondolom, hogy a karrier útjához hasonlóan nagyon színes beszélgetésen és sok témát érintő beszélgetésen vagyunk túl, és nagyon szépen köszönöm a közönségnek is a remek kérdéseket. Szeretettel várunk titeket még egy rövid kis állófogadásra, és két hét múlva találkozunk az Ambassador Talk következő eseményén. De én szeretnék egy. Tudjátok, egy selfit, mert itt a telefonom, hogyha mindenki fölállna, és mi ide, hogy lehetne így egy közös képet lehet kérni? Jó, jó. Csak nem tudom, mennyire vagyunk sötéten. Szuper. Igen, megkérdezek valakit? És akkor ide állunk.